Egy zeneszerzőről kapta a becenevét. Szereti az édes gyümölcsöket. Kisméretű, majomféle. Majmok arról kapták a nevét, hogy volt egy híres zeneszerző, Liszt Ferenc, és neki volt ilyen őszhaja, mint a Liszt majmoknak. A Liszt majmocskák nevüket hosszú fehér hajkoronájuk miatt Liszt Ferenc zeneszerzőről kapták, hátuk barna, hasuk és lábaik pedig fehérek, a fejükön lévő szőrzet egészen a vállukig ér, testüknél is hosszabb farkuk, felül barna, alul fekete. A lisztmajmok a természetben három tíztagú csoportokat alkotnak, ahol csak a domináns pár szaporodik, a kölyköket a hím hordozza, és csak a szoptatáskor adja át az anyának. Ezek a majomfélék kizárólag Kolumbia északnyugati részén élnek, neked viszont nem kell átutaznod az óceánt, elég, hogyha ellátogatsz a Xanthus János állatkertbe. Yeah.